A hazaszeretet egy nemzetben az, ami a testben az egészség. Attól nagyjá nő, anélkül elsorvad. Hazaszeretet nélkül nincs nemzet, csak horda. A nagy nemzeteket azt tette nagyjá. A hazaszeretetet nem lehet magyarázni, mint nem lehet az egészséget, ami nélkül meghal a test. Mi belőlünk magyarokból, hát nem veszitek észre, hogy évtizedek óta próbálják azt kilopni, és vele egyetlen erőnket, a lelkünk önérzetét. Egyforma nemzeti kincsünk a vagyonunk, az eszünk, a becsületünk és az időnk. Ezeket a kincseinket lopjuk mi meg mindennapi apró hazaárulással. Jászai Mari.